18 éven aluliak számára nem ajánlott. Gondoltál már arra, hogy mi lenne akkor, ha kapnál egy új lehetőséget? Egy lehetőséget az újrakezdéshez? Ebben a virtuális világban esélyt kapsz arra, hogy azt az utat járd, amit jónak látsz. Esélyt kapsz arra, hogy te írd meg a saját történetedet. De ne feledd, minden döntésednek ára van. Minden lépésed nyomot hagy maga után. És ahogy a város utcáin jársz, a döntéseid határozzák meg. Ki leszel valójában? Leszel-e az, aki felemeli a gyengét, vagy az, aki kihasználja? Leszel-e hős, vagy árnyék? Itt nincs előre megírt vég. Csak te magad írod a könyvet, fejezetről fejezetre. És a végén, amikor visszanézel az útra, amit bejártál, csak egy kérdés marad. Méltó vagy-e a történetedhez? Ez a város lehetőségekkel teli, de ugyanennyi veszélyt is rejt. Nem az számít, hogy honnan indulsz, hanem hogy meddig vagy hajlandó elmenni. Minden pillanat próbára tesz. Barátok és ellenségek egyaránt az utatba kerülnek. Lesznek, akik melletted állnak, és lesznek, akik hátba döfnek. De a kérdés mindig ugyanaz marad. Amikor elérkezik a döntés pillanata, ki leszel te? Aki meghajol, vagy aki felemelkedik? Ez a világ nem ad semmit ingyen. Amit akarsz, azt el kell venned, és amit megszerzel, azt meg is kell védened. Ez a történet nem másoké, ez a te örökséged, és egyszer majd csak az marad utánad, amit magad után hagysz. Watch me now, look at me going. Now we on a mission, you don't wanna be missing. Yeah, here we go, start the ignition. You've been waiting your whole life for something this good. We'll be up in that limelight, running it like we should. You're gonna love it. Ez a helyzet, képzeld el. Hát akkor meg... Tényleg? Igen. Én nevem Sir Dr. Szentgró Báró Cseszadagos Szuszkire Pápa Primor Földszer kiválasztott meccset. Levegő! Igazgató percetésig azok kutatás felé. Az eredeti sötét lovag vagyok. Mondjuk a nap. Aha. Érted? Jöttünk behajtani rajtad a dolgokat. Tehát ezt a táskát. A többieket megértem, de persze miért vagy szopoállásba? Micsoda? Te miért vagy szopoállásba? Áú! Semmi, nem szóltam. Látod ezt a izét? Nagyon szép vagy. Ezt a táskát. Igen? Ebbe fogjuk belegyömöszteni a testedet. Fegyvék hülye szerviz jegydített HRT a Ferenc közadban jelvén számú 25 mind a kettőn ennéket úsz. It was at this moment that he knew. He fucked up. Húsz magát, húsz. Jó van, akkor gyors befogom. Yeah, I'm going. Yeah, look, straight to the top, I never stop, cause I'm bringing you all down. I'm coming for blood, you better run, cause I'm taking the whole town. Mi van? Hát, menj. Igen, már. Szeva!
send me out, it's getting loud and I'm about to get paid now. I'm going in, I never miss, cause I got the training. I'm ready to blow, I gotta go, there ain't no more playing. Az előbb hallottam, hogy kicukiztál egy kollégát, ugye? Jól hallottam? Mit csináltam? Csak én hallottam ezt, senki más, ugye? Micsodát? Nem szeretem, hogyha hülyének néznek. De most komolyan mondom, most nem örögtem jól. Végighallgattam itt az egész kommunikációt, vagy a beszélgetést. Igen? Hallottam, hogy kiszotyizott egy rendőrt, ugye? Hát úgymond szotyiztunk együtt, ugye, hogy értem, magukat köpködtünk ki fel, az beszélget. És én most így úgy nézek ki, mint akik kint röpködnek verebek? Ide húzom, elhúzom a függönyt. Jaj. Ide jövök, visszahúzom a függönyt. Hát, hogy tetszik lenni? Nagyon jól. Én nem kaptam, nekem nincsen telefon. Figyeltem én arra a telefonhívásra, nem hangzott el benne semmilyen kapitányság, és még a bújtatott ilyen kis kódnevekkel is figyeltem, de Akkor megkérdezem, úgy hogy a Korgi az SPP, nem? Engem nem vernek el, tehát... Are you sure about that? Ez egy Rottweiler lett volna, hogy ez 60 vagyunk, nem? És hogyha meg az LSPD-re mentünk volna, akkor meg nem egy Korgit, meg nem egy Rottweiler kellett volna, hanem egy német juhász kellett volna megetetni, nem? Itt kiabál valami félőrült, hogyha nem megyünk ki az elkövetőkkel, akkor lelövöd. Hát, hogy Korgi lesz az SPP. Meg van egy jelkód legalább, jó fasz. Nem jelkód volt szerintem, hanem a kollégájuk az elfelejtett benyúlni, de a nadrág zsebembe, mert itt van a GPS-em. Mi a kurva anyám? Tegye fel a kezét. For real?